kíván, ami nem akar. Óceánölelése jönnek körbe. De félj, elbújtanak. Sötétzöld hullámban fogadlak magamba, s vigyázok rád. Elfektetlek a kezemben, s homokujjaimban csiplandozom fáradt testedet. Ringolj. Amikor reggel felébredtél, fáradt volt a tekinteted, s a párnába dugtad a fejed, én akkor éreztem először. Megszakadtam. Csókollak, ringatlak, csiklandozlak tengeri napjaimmal. Édes vagy, valahol a nagy óceán életemben külön számodra fenntartott helyen van, és nem mutatlak meg senkinek, elretelek magamban. Még ha cserepesebb érzés a száj, hideg száj és szél miatt, vagy olajjal szennyeznék be az óceán életem titkos részeit, én akkor is csendben leszek, és nem árulnak el, mert nekem titkos ajtóim vannak. Néhány elrejtett kaput magammal viszek a hullámsíkba is, és hiába búnyolnak kórusban, hamisan szól a világok hangjában komporát lélegedni. Hiszen nem is értettek, nem árulnak el, mert nem beszéljük a titkos nyelvünket, és nem ismerjük a titkos világunkat, amit együtt tartottam meg veled. Ilyenkor, ha rátekintek, az elrejtett ajtók egyikenekül csipetnyi erőt veszek, és megtartalak magamnak, hiszek bennük, még 2 perc él. Az utolsó emlékkockáim mindegyikét neked szentelem, és hiába taszalja ki a keserű valóságrengeteg, a titkos szennyesnek itt zárt ajtóiban, és túlárad a megaláztatás mocsara, és kijön akkora pusztítás végre, hisz pusztítóvá tettetek cinkosok, hűtlenségetekkel mocskossá váltam, s végül ellenet fordultatok, de én óceán vagyok! A rossz indulatörnek eredeteket, s nem én, csak a mocskos ár, jön, áradat, hajtam csatáztok. Hullámokat, ha keltek, s habokat hányom durömben, eljellek titeket. De téged, még így is, elhagyom. Senki nem találhat meg a mélységeim között. Vihar után csend. Édes illatokat hozok elő magamból, a te illatod. Hömpölygő vízfolyam, az vagyok. Pillanatra megfordulok tőled. A részed vagyok, nem szakíthatsz ki magadból, már nem lehet. Hát mondd meg a kezednek, hogy nem kellesz meg, nem tedd fel nekem. A sejt a testedben. Az vagyok. Mondd, észrevetted, mikor cserben hagytál neked? Mert megváltozott a színed is. Zöld. Fekete. S néhol vérpiros, igen. Ez is én vagyok. Elnyertelek téged, de te elnyertél magadnak. Nem vetlek ki magamból, csak elengednek, élned kell. Érdem, én is új medreket kell, váljak magamnak, mert hív a víz természetem. Hopp! Követ dobsz felém. Haragszoltál meg? Azt hitted, becsaptalak, mert egy sötét ány vagyok, akivel szerettél. Hát bántanád a sejtedet, ne bánts magad! Követ dobsz felém. De ezzel követ hajítasz magadra. Nem tudsz kivetni magadból. Bármerre mész, a sötét ágyékon látni fogod. Mert ha csupán 2 perc volt, és amit őszintén nekem adtál, elég volt, hogy magamat beléd rejtsem el. Már alig láttam. Várj! Vigyél magaddal! Hagyd itt legalább a suttogás alatt, legalább hadd legyen az enyém! És én hatról mesélhetek, mert azok egymást követő és szabályos élet.